Tudtad, hogy létezik egy épület, ami olyan magas, hogy a tetején állva szó szerint a felhők fölé nézhetsz? Vagy hogy van egy múzeum, amelynek bejárata egy üvegpiramis, és a modern építészet csodájának tartják? A felszín alatt csatornán most a világ 10 leglenyűgözőbb modern építészeti csodáját mutatom be neked. Ezek az épületek nem csak szépségükkel, hanem technológiai újításaikkal és kreativitásukkal is kiemelkednek. Tarts velem, és fedezzük fel együtt, mitől válnak ezek a helyek valódi mesterművekké. Első pont. Burj Khalifa. A lista élén áll a Burj Khalifa, amely Dubaj városában található. Ez a világ legmagasabb épülete, amely több mint 828 méter magas. Elképzelni is nehéz, hogy milyen lehet egy ilyen épület tetejéről lenézni. Az építését 2004-ben kezdték, és 2010-ben nyitották meg a nagyközönség előtt. A tornyot futurisztikus dizájn és elképesztő mérnöki precizitás jellemzi. Egyébként a Burj Khalifa ad otthont a világ legmagasabban fekvő kilátójának, ahonnan lélegzetelállító kilátás nyílik az egész városra. Második pont. Sydney Operaház. A következő épületünk nem csak modern építészeti csoda, hanem a világ egyik legismertebb szimbóluma is. Ez pedig a Sydney Operaház Ausztráliában. Az épület formáját úgy tervezték, hogy kagylókra vagy vitorlákra emlékeztessen, ezzel is utalva a város tengerparti hangulatára. Az operaházat 1973-ban nyitották meg, és az UNESCO világörökség részévé vált. Az épület nem csak gyönyörű kívülről, hanem belül is elképesztő. A hangrendszerét úgy alakították ki, hogy tökéletes akusztikai élményt nyújtson. Harmadik pont. Guggenheim Museum Bilbao. A harmadik helyen a Guggenheim Múzeum áll, amely Spanyolországban, Bilbao városában található. Az épületet Frank Gehry tervezte, és egyedi hullámzó formája miatt azonnal felismerhető. Az 1997-ben megnyílt múzeumot titánlemezek borítják, amelyek a napfényben szinte világítanak. A Guggenheim nem csak egy múzeum, hanem a modern építészet és művészet találkozási pontja, amely azóta is Bilbao legikonikusabb látványossága. Negyedik pont. Marina Bay Sands. Szingapúr városában található a Marina Bay Sands, amely egy igazi építészeti csoda. Az épület 3 hatalmas toronyból áll, amelyeket egy hajóformájú tetőterasz köt össze. Ez a tetőterasz nem csak látványos, hanem funkcionális is. Itt található a világ egyik legmagasabban fekvő végtelenített medencéje. Elképzelheted, milyen érzés lehet itt úszni, miközben az egész városra rálátsz. Az épület egyébként szállodaként, kaszinóként és bevásárlóközpontként is működik, és Szingapúr egyik legismertebb látványosságává vált. Ötödik pont. The Shard. London szívében magasodik a The Shard, vagyis a Szilánk nevű épület, amely Európa egyik legmagasabb felhőkarcolója. A piramis alakú torony üvegből készült, és a neve is innen ered, hiszen olyan, mintha egy hatalmas üvegszilánk törne az ég felé. A 2012-ben elkészült épületben irodák, lakások, éttermek és egy lenyűgöző kilátó is található. A The Shard modern dizájnja tökéletesen illeszkedik London történelmi és modern városképébe. Hatodik pont. Louvre piramis. A világ egyik legismertebb múzeumának, a párizsi Louvre-nak a bejárata szintén egy modern építészeti remekmű. Az üvegpiramis, amelyet Ian Pei tervezett, 1989-ben készült el. Bár megépítésekor sok vita övezte, mára a Louvre szimbólumává vált, amely tökéletesen ötvözi a modern és a klasszikus építészetet. Az üvegpiramis nem csak látványos, hanem funkcionális is. A látogatók innen juthatnak a múzeum föld alatti részébe. Hetedik pont. The Edge. Amsterdam városában található a The Edge, amelyet a világ egyik legfenntarthatóbb épületének tartanak. Az irodaépület intelligens technológiákat használ. Például a napenergia hasznosításával és a világítás optimalizálásával jelentős energiát takarít meg. Az épület belsejében minden digitálisan vezérelt, az alkalmazottak egy mobil alkalmazás segítségével akár a saját íróasztaluk világítását és hőmérsékletét is szabályozhatják. A The Edge nem csak szép, hanem az ökológiai építészet egyik példája is. Nyolcadik pont. Taipei World Financial Center. Taipei városának ikonikus épülete, amely egykor a világ legmagasabb felhőkarcolója volt. Az épület 1999 és 2004 között épült, és jelenleg is Tajvan egyik legismertebb szimbóluma. Különlegessége, hogy földrengés és tájfunbiztos technológiával készült. Az épület formaterve a hagyományos kínai pagodákat idézi, amely a modern és a hagyományos építészeti elemek egyedi ötvözete. A tetején egy hatalmas kilátó található, ahonnan lenyűgöző panoráma nyílik Taipei városára. 9. pont. Walt Disney koncertterem.
Los Angeles városában található a Walt Disney koncertterem, amelyet Frank Gehry tervezett. Az épület különlegessége a hullámzó fényborítású külső, amely egyszerre modern és futurisztikus hatást kelt. A koncerttermet 1999-ben kezdték el építeni, és 2003-ban nyitották meg. A belső tér akusztikája világszínvonalú, és a világ egyik legjobb zenei helyszíneként tartják számon. Az épület a Los Angeles-i filharmonikusok otthona, és évről évre látogatók ezreit vonzza. 10. pont. Sheikh Zayed. A Sheikh Zayed Abu Dhabi városában található, és az iszlám építészet egyik modern csodája. Az épület hófehér márványból készült, és lenyűgöző aranyozott részletekkel díszítették. A mecsetben egyszerre több mint 40 000 ember fér el, ami lenyűgöző méretére utal. 2007-ben nyitották meg, és azóta az Egyesült Arab Emírségek egyik legnagyobb turista látványosságává vált. Az épületet éjszaka gyönyörű kékes fényekkel világítják meg, amely még varázslatosabbá teszi. Ezek voltak a világ 10 leglenyűgözőbb modern építészeti csodái. Ezek az épületek nem csak a látványukkal, hanem a mögöttük rejlő technológiai innovációval is elkápráztatnak minket. Remélem, te is élvezted a világ körüli utazást ezek között a mesterművek között. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és írd meg kommentben, hogy melyik épület volt a kedvenced. Ne felejts el feliratkozni a felszín alatt csatornára, hogy ne maradj le a következő izgalmas videókról. Köszönöm, hogy velem tartottál.